Köszöntöm Vájci Renettet, a kisvállalkozói marketing tanácsadót. Szia, Anett! Szia, Zoli! Mit javasolnál a kisvállalkozóknak a jelenlegi gazdasági helyzetben? Úgy érted, a jelenlegi válságban című helyzetben, és főleg azt figyelembe véve, hogy nyár van, és ilyenkor nyáron nagyon sok kis vállalkozásban van az úgynevezett uborka szezon, amikor amúgy is kevesebb az ügyfél, mint máskor. Ilyenkor két dolgot lehet tenni. Az egyik azt, ami a kisvállalkozók egy része szokott csinálni, hogy bezárják a boltot mondjuk 2 hónapra, és akkor kiveszik a nyári szabadságot, mondván úgyse lesz ügyfél. A másik lehetőség az, hogy nem adjuk fel a harcot, hanem újra gondoljuk az egész marketing stratégiánkat, át is dolgozzuk, és különböző agyafúrt eszközökkel próbáljuk a helyzetből a lehető legjobban. Egyre inkább az emberek már rezisztensek úgymond a reklámokra, legalábbis minden olyan dologra, ami reklámnak néz ki, és ezért nagyon tudatos tervező munkára van szükség a különböző marketing eszközöket illetően. Hát 2 fontos dolgot ajánlanák, hogy ezt mindenképp meg kell tenni minden kis vállalkozónak. Ha ezt a 2 dolgot teszi meg és más semmit, akkor már sokkal jobbak lehetnek az eredményei. Ez a 2 dolog alapvetően azt próbálja orvosolni, ami a legakutabb probléma szokott lenni a kis vállalkozásoknál, hogy kevés az ügyfél. És az egyik az, amit javasolok, hogy amiről már az előbb is beszéltem, hogy az egész marketing stratégiát felül kell vizsgálni. Na most nagyon sok kis vállalkozás nem is rendelkezik marketing stratégiával, ez alatt azt értem, hogy nincs megtervezve az, hogy amikor mondjuk kijönnek egy új termékkel, akkor előtte már csinálnak mondjuk piaci bevezetést, vagy ha kijönnek nyáron egy akcióval, akkor melyek azok a vonalak, amiken keresztül el fogják érni az ügyfeleket, milyen eszközökön keresztül érik el az ügyfeleket. Minimum ennyinek kéne lennie, de igazán jó az lenne, hogyha tényleg erre időt számva leülünk, előveszünk egy papírt, felírjuk, hogy marketing stratégia, és egy folyamatábrát készítünk, hogy melyek azok a vonalak, azok a területei a marketingnek, ahol mi viszonylag olcsó, nagy hatékonysággal tudunk dolgozni. Tehát ugye itt mindig az a cél, hogy egy kis vállalkozásnak, mivel viszonylag korlátozottak a keretei, ezért olcsón tudja reklámozni, ugyanakkor minél nagyobb hatékonysággal kell, hogy átlagban egy ügyfélre minél kisebb pénzt kell legyen ugye kiadni az ügyfél behozatalára. Igenis üljünk le, és tervezünk egy folyamatábrát, hogy milyen vonalakon szeretnénk elérni az ügyfeleket. Költséghatékony vonalakon, és miután kész van ez a folyamatábra, akkor lépéseket is kell tenni annak érdekében, hogy ezeket a csatornákat elkezdjük használni. Nagyon sokszor azt látom, hogy általában egy kis vállalkozónál kimerül a marketing abban, hogy mondjuk egy-egy újságcikket lead az újságban, vagy mondjuk szórólapozik. Ennél sokkal-sokkal több vonalon lehet kommunikálni célcsoport felé. Itt van az internet, az egész online marketing eszközt, tehát ki lehet használni a kommunikációra, és emellé használjuk az offline marketing eszközöket is. Úgy is mondhatnám, hogy a hagyományos marketing eszközöket, és a 2 együtt nagyon jó hatékonyságú dolog, amit javaslok, hogy kell készíteni egy marketing tervet, felírni a különböző alterületeket, és hogy azokon az alterületeken belül hogyan tudunk olcsón, nagy hatékonysággal kommunikálni a célcsoport felé. A másik pedig az, hogy a nem túl költséghatékony eszközöket, tehát ahol mondjuk nem volt rezonancia, vagy minimális a rezonancia, ezeket a vonalakat pedig kegyetlenül meg kell nyírbálni. Tehát lehet
elvenni pénzt a marketingből, de nagyon nem mindegy, hogy hol vesszük el ezt a pénzt, melyik eszközökből. Tehát ami hatékony, azt meg kell tartani, ami viszont pénzkidobás, az könyörtelenül ki kell húzni, mert azt a pénzt, amit eddig abba fektettünk, egy olyan eszközbe is tehetjük, ami sokkal hatékonyabban fog működni.